Köszöntök mindenkit, aki ma este megjelenik Rütka Ferenc kiállításának a megnyitóján, sőt, én szerintem Mester, hölgyeim és uraim! Általában ilyen funkcióra egy művészettörténészt igyekszem kérni, de én nagyon megtisztelve éreztem magamat, mert tisztelem a mestert, szeretem a képeit. És az elmúlt 5 évben ilyen hobbiként a magyar képzőművész képzőszakkal foglalkoztam, tehát valahogy úgy éreztem, hogy nem szentségtörés, hogy én nyissam meg ezt a fontos kiállítást. Hogy mondjam el azt önöknek, hogy amikor az ember így elmerül a képzőművészet történészi, úgy érzem, hogy most meg bántsam a mester, de azért a kortárs művészet rettető nehéz helyzetben van. Mert amikor úgy elgondolja az ember, hogy mondjuk a reneszánszig, amikor az volt a feladat, hogy a realitást visszaadni, biztos ismerik a híres történetet, hogy azt tartották a legjobb képnek, Szeuszis szőlőjét, mert a légy rászállt, mert olyan jó volt megfestve az a szőlő, vagy hogy amikor Michelangelo 20 évesen megcsinálta a Dávidot, és csodálták, hogy micsoda remek művészek mindig szerepet is játszanak, nem tudom, igazat mondott vagy nem, de azt mondta, emberek, hát nem történt semmi. Betolták a műtermembe a márványtömböt, benne volt a Dávid, én csak a fölösleget lehátottam. Tudjuk, ezt azért mondom, mert ugye egy Dávid után, meg a reneszánsz után, a nagymesterek után azért a mai művészek nagyon nehéz helyzetben vannak. Ma már nem elég jól festnek, hanem ma már csak az ötlet szárad, a kreativitás, az intuíció. És ott már mi laikusok azért nagy bajban vagyunk. Olyan nehéz elkülöníteni azért a kicsit, hogy mondjam, a szélhámosságot a valódi művész képességeitől, nem beszélve, hogy azt hiszem, hogy a műkereskedelem rettenetesen beleszól az értékrendekbe, és ez azért egy elég nagy gond. És éppen ezért én tulajdonképpen nagyon jó volt, én itt voltam tegnap és végignéztem a képeket, mert mindig úgy keresem azért azt, hogy a művés víziója, tehát Rütka Ferenc víziója, amit itt látunk, hogy az azért mutatja azt, hogy a kezében, a fejében ott van a mesterségben tudás is, mert tessék megnézni egy szemet, egy arcot, tehát a vízión túl ez is ott van. A
másik, amikor foglalkoztam ezzel a témával, nagyon szomorúan érzékeltem. Korábban a magyar költőkkel is foglalkoztam. Az, hogy a magyar költőkről nem tud senki, ezt meg kell érteni. Már most külföldön. Mert a magyar költőket nem lehet lefordítani. Tehát az, hogy ki volt József Attila, vagy ki volt Ady Endre, az rajtunk kívül nem tud. Az nagyon jó, hogy amikor a zenészeket próbáltam világviszonylatban értékelni, hogy ott nagyon jó. Az, hogy ki Liszt Ferenc, most más kérdés, hogy nem tudok magyarul, ki Bartók Béla, más kérdés, hogy elkergették ebből a hazából, hogy ki Doknányi, hogy ki Kodály, azt tudják, tehát zenében nagyon jó. És azért most is azt gondolom, hogyha végignézi az ember a kortárs géniuszokat, remélem nem mindegyiket kergetik majd el, akkor nagyon büszkék lehetünk rá. És itt jön, amit el akarok mondani, hogy amikor viszont a képzőművészettel foglalkoztam, és ilyenkor az ember megnézi a nagy nemzeti almanapokat, nemzetközi almanapokat, hát mondjuk az első 50 között nincs magyar, nekem rosszul esett, hogy Munkácsiról magyar, Érosz, és első 500 között 2 magyar találtak. Az egyik volt Moholi Nagy, és a másik Viktor Vadarencs. És tudják, ilyenkor, mint genetikus eszembe jut, amit egy amerikai tudós mondott, amikor megkérdezték, hogy miért van ennyi zseniális magyar tudós Amerikában, hát akkor csendben mondta, hogy tudtuk a magyar titkot. Hát úgy időbe kell lenni, mert ha otthon maradtunk volna. És ez azért fáj nekem, mert amikor itt volt a Claude Monet-nak a kiállítása a műcsarnokban, fönn volt a galériában Mednyánszky kiállítása. Tudom, nem vagyok értő, de szerintem Mednyánszky jobb festő. Mindazt tudta, amit Claude Monet, és még nagyon sok minden. És az, hogy egy Színgyei Merse, aki portásként és függetlenül ugyanolyan mesterműveket alkotott, mint a francia impresszionisták, de ha mi most nem tudjuk, hogy ki Manet és ki Pizarro és ki Degas és a többi, akkor műveletlenek vagyunk, de az, hogy külföldön senki nem tudja, hogy ki Színjei, az azért egy elég nagy biztonság. És ebben valahol a művészettörténészek, a művészetpolitikusok, bűnösök, mert hogy miért nem tudjuk eladni a magyar géniuszokat. És én Rutka Ferencben azt is nagyon becsülöm, hogy ő azért tudta azt, hogy nemzetközileg is meg kell, hogy méretesse magát, utalok a külföldi amerikai kiállításaira, a német kiállításokra, és arra, hogy ő azért, és ez azért valahol a személyes bátorsága is, hogy tessék megnézni, hogy kikkel tudott kapcsolatba kerülni, kik köszönték meg neki a műveit, és valahol azt gondolom, hogy azért a magyar festőművészeknek ez egy hibája is volt, hogy festettek ragyogó képeket, de azért igazából, hogy mondjam úgy, nem tudták eladni magukat, amely azért egy képzőművésznél nagyon fontos. Mondott, hogy Rutka Ferenc mekkora felelősséget érez az emberiségét. Ugye látták, ott van a savas eső, ott van a ózon pajzs, meg persze nekem genetikusként legjobban az a klónozott kép tetszett, Jézus Krisztus, ugye, mert amióta klónozás van, állandóan napirenden van, hogy ugye Fáreóból nyert DNS-ből, vagy akár Einsteinből nyert DNS, van Einstein DNS, hogy elő lehetne esetleg újra állítani, hál' Isten Jézus Krisztus DNS-éről nem tudok. Tudnék, ez azért lenne tragikus, mert nem tudom, hogy jól értem-e én azt a képet. Bocsáss meg, az van, hogy nem tudtuk lefordítani, nem beszélek angolul sajnos, és a barátaimat nem találtam meg, hogy lefordítják, sikertelen dolgozás. Tudnék, az én gondolatom azért más volt, mert nekem meggyőződésem, hogyha Jézus Krisztusnak lenne DNS-e, és újra előállítanák Jézus Krisztust, ugyanúgy keresztre feszítenék. Ez nagyon pessimista állítás, de én azt gondolom, hogy keresztre feszítek. És végül, hogy valami jót is mondjak, amiért festőművészettel foglalkoztam, egy dolog nagyon meglepett. Milyen hosszú ideig élnek. Hát az ő mestere, Csók István, tudják, 96 év volt. Robert Béla 93. Viktor Vazarelli 91.
hallgattam ezt a 40 festőművészt, akit fel tudtam dolgozni, akkor az átlagos élettartam 65 év. Pedig akkor a magyar népesség olyan 60. Tehát a festőművész 5 évvel él tovább, mint egy átlagos nyomvat magyar férfi. Az, ami még külön fájt, hogy viszont a magyar költők 53. Tetszik, hogy Petőfi 26 év, Csokonai 30, József Attila 32, Radnóti 35, Halasi 40, az öreg Madách 41, Ady Endre 42. Jó, hát tettek is érte, hogy ne éljenek sokáig, meg hát azért volt gyilkosság, volt hősi halál, volt öngyilkosság, de azért olyan jó volt látni, hogy azért a festőművészek azok azért genetikai és orvosi szempontból valami nagyon egészséges emberfajta. Jó, tudom, ott volt persze Vajda, ott volt a TBC-jével, ott volt Állászló vérbajával, hiszen azért régen nem is volt igazi nagy művész vérbaj nélkül, ott volt Nemes Lambert, ami egy kicsit még skizolító volt. Voltak, akik korán, de mégis az átlag, hogy a magyar festőművészek jóval hosszabb ideig éltek, mint a többiek. Nem tudom az igazi okot, de befejezésül azt kívánom, hogy Rutka Ferenc legyen méltó Csók Istvánhoz, és éljen 100 évig. Most, kedves látogatók, kedves barátaim, nem vagyok a szavak mestere, és egy szomorú hírt kell közöljek veletek, hogy egy másik ünnepélyes pillanat, az most el fog maradni. A Madár Veronika nem tud énekelni, mert ez a szerkentyű, amivel ő a zenét kívánta, hogy szolgáltatni, jobban kellett volna ahhoz, hogy énekeljen, ez a playback dolog, ez nem sikerült valakiknek, hát az enyémből is talán hibájából, úgyhogy egy hét múlva meg fogjuk ismételni ezt a megnyitót. Most nem, ez így van. A professzor úr sajnos el fog utazni Kanadába, úgyhogy csak a fotót mármint a fotó, és a Veronika pedig fog énekelni, mert akkor beszerezzük ezeket a szerkentyűket. És még azt is bejelentettem, hogy a Víg Tomi vibrafon művész, aki Los Angelesben van egy pillanatban, és ma érkezik meg, de ez már olyan éjjel valamikor, vagy este késő, ő már nem tud most itt lenni, itt fog vibraforozni. Szóval ha valaki van kedvetek, akkor egy hét múlva itt találkozunk. És megpróbáljuk azt, hogy 7 órai kezdettel, hogy a csúcsforgalmat kicsit kiküszöböljük. Jó ez így? De ez komolyan, és elnézés, hát nézzétek meg a képetek, és akkor a... És még azt mondanám, hogy ha valaki be akar állni, a Puskin utcában van a szállodányi parkolója, hogy ingyen be tud állni, csak ezt nem tudja senki. Mert mondjuk mondhatnánk lent a recepció, de nem mondják. Igen, és még valamit mondunk, nem? Hogy hová megyünk most így? Ja, most innen megyünk a büfébe, és mindenki szeretettel Mint az érettségit találkozó, hogy megy a vonat, akkor fogjátok, mert egy ilyen nagy kígyó formájában menjünk le, hogy valamit ígyunk. A B gondba kell megnyomni. Hogy kell a B? B, igen, a bár. Az nagyon sajnos. Ja, Veronika, hol? Itt előttetek most nyilatkozott, hogy el fog jönni. Hát ha van kedvetek, és akarjátok hallani, élőben, ugye mert a tévében lehet, hogy sokat hallani, de élőben itt fogjátok hallani, és engem ne kövezzetek meg, majd valahogy jóvá teszem ezt a nagy hibát. Hát sajnos. Nagyon örülök, hogy itt lehetek, hiszen ez egy szentély, és én szerettem volna ma ebben a szentélyben a saját imámat egy dalban elmondani, vagy dalokban. Hogy ez most nem sikeredett, az valóban a technika ördögének köszönhető, de azért hadd mondjam el. Meg egy-két felelőtlen embernek.
Én is persze vagyok. Hadd mondjam el pár szóban, nagyon örülök és nagyon büszke vagyok arra, hogy itt lehetek, és nagyon örülök, hogy megismerhettelek. Én az egyik kislányod, Ildikó révén találkoztam veled először, és bevallom őszintén, akkor kezdtem egyáltalán azzal foglalkozni, hogy Jutka Ferenc vajon milyen csodálatos alkotásokat adott nekünk, illetve a kortárs magyar művészetnek. És nagyon büszke vagyok arra, hogy az esküvőmön 2 évvel ezelőtt kaptam a gyerekét, a Balaton című festményt, amit azóta is nagyon-nagyon nagy becsben tartok, mint én, mint pedig kedves párom, kedves férjem. Kívánok önöknek nagyon kellemes szórakozást, nagyon szép élményt. Nem hiszem, hogy ez a családi koncepció Richardnak kell, hogy hiteles is egyébként. Akkor ez így van, szóval nem esküdözünk, nem borulunk most térre, hanem ezt megvalósítjuk. Jó? És még nagyobb szenzáció lesz. Hát a professzorot nem tudjuk helyettesíteni, de mondom, élő nagyságon megcsináltam. A Isten mentek le, és mondd hangosan. Nem kiraktam csak a velát, hogy idején. Igen, ezt tudjuk. Jó Beszélhettek valamiről, nem könyvben. Igen?